Szép jó napot kívánok a Kossuth téren mindenkinek, az Ország Gyűlése Mozgalom nevében, mint annak vezetője, Szabó Gábor vagyok. Már 6. napja vagyunk itt a nap 24 órájában, hogy folyamatosan tiltakozásunkat fejezzük ki azon antidemokratikus tettek és beszédek miatt, amiket Orbán Viktor miniszterelnök megenged magának. Szerettük volna a tüntetésünket, az állandó non-stop tüntetésünket ott a parlament főkapujánál tartani. A gyülekezési jog alkotmányos alapjogunk, és ha demokráciában élünk, akkor ezt gyakorolnunk is tudni kéne. Budapest rendőrfőkapitánya ezt egy héttel ezelőtt számunkra lehetetlenné tette egy tiltó határozatba. A bíróság kimondta fellebbezésünkre, hogy Budapest rendőrfőkapitánya jogot sértett, és adja meg számunkra az engedélyt. Budapest rendőrfőkapitánya ezután ismételten olyan határozatot hozott, amely számunkra nem tette lehetővé alkotmányos jogunkkal való élést. Ma a bíróság kimondta, hogy Budapest rendőrfőkapitánya törvényt sértett. Budapest első számú hatósági személye, akinek az a feladata, hogy a törvényességet egy 2 milliós város minden pontján föntartsa, önmaga sértette meg Magyarország törvényeit, és ez az a papír, ami a kezemben van, amelyben a bíróság ezt rögzítette. Péntekig kapott Budapest rendőrfőkapitánya határidőt arra, hogy hagyja jóvá végre alkotmányos jogunk gyakorlását, hogy tüntetésünket a parlament főkapujánál, a nemzet főterén tarthassuk, amihez minden jogunk megvan, kivétel akkor, ha ez már nem demokrácia, és az elmúlt egy hét hatósági húzavonájából éppen ez tűnik számomra egyre nyilvánvalóbbnak, hogy ez itt már nem demokrácia. Péntekig várunk. Hát, hogyha Budapest rendőrfőkapitánya önmaga rájön, hogy van a törvénysértésnek egy olyan határa, amikor már bíróság minősíti az ő tevékenységét törvénysértőnek, hogy ideje észhez térni. Nem gondolom, hogy Bucsek Gábor rendőrfőkapitány úr ne lenne okos ember és ne tudná, hogy mit csinál. Inkább azt gondolom, hogy politikai megrendelést teljesít. Nem tudom, hogy mi a rosszabb, hogyha Bucsek Gábor ennyire nem ért a feladatához, vagy hogyha ennyire könnyedén és örömmel teljesíti a narancshatalomnak bármely szándékát. Felkérem, felszólítom Budapest rendőrfőkapitányát, hogy kezdjen el alkotmányosan működni, kezdjen el a törvényekhez és ne pártparancsokhoz alkalmazkodni. Péntekig végre vegye tudomásul, hogy van egy egyre bővülő, egyre nagyobb közösség Magyarországon, amely szeretné végre alkotmányos jogait a parlament előtt gyakorolni, továbbiakban ne akadályozza a magyar polgárok akaratának teljesülését. Amennyiben ezt megteszi, akkor úgy tekintem, hogy az elmúlt egy hét az egy tévedés volt a részéről. Amennyiben tovább folytatja ezt, akkor úgy tekintem, mint aki tudatosan sérti meg Magyarország törvényeit. Lehet ezt kompromisszumosan, békésen lezárni, megbocsátó módon. És lehet úgy is, hogy tüntetéseink tematikájának Budapest rendőrfőkapitánya lesz onnantól kezdve az egyik célpontja, mint bizonyítottan ennek a narancshatalomnak, Orbán Viktornak a bólogató szolgája. Kérlek, rendőrfőkapitány úr, térj vissza a jogállam keretei közé, hagyd jóvá, amit valószínűleg szíved és ezek szerint pontosan tudod, hogy jóvá kell hagynod, ne akadályozz tovább Magyarország polgárainak joggyakorlását. Köszönöm szépen!